Tavaly itt nőtt egy virág, ha megnézitek, sok-sok kavics van itt. És ebben a kavicsos talajban tavaly nőtt egy virág, egy kosárka, ami hatalmas lett, és rengeteg magja lett. A sok eső, meg sok minden más miatt nem tudtam leszedni a magokat. Széthullott a sok mag. És ezen a kavicsos talajon a sok mag talált icipici földet. Először engedtek egy kis gyökeret, aztán szárba szökkentek, és Molly, hagyjál! és elkezdtek nőni, fejlődni. Én most azt csinálom, hogy szépen sorba szedem őket ki, ezeket a kis palántákat, és ültetem el máshová, mert sokan vannak itt egy helyben, és hogyha egy ilyen talajon meg tudták vetni a kis gyökerüket, el tudnak kezdődni fejlődni, akkor máshol még hatalmasabbá tudnak nőni, még Mollyt is túlélik. És azt gondolom, hogy az a mag, ami bennünk van, az is először gyökeret ereszt. Meg kell találjuk a gyökerünket, az ősiségünket, a spirituális gyökereinket, a magságunkat, az ősi hitünket. Elkezdjük kereszteni ezeket a gyökereket, megtaláljuk a gyökereinket, majd szárba szökkenünk. Ugye ez a rovásírás S betűje, ami egy vonal, ami a kapocs az ég és a föld között. Tehát először szárba szökkenünk, elkezdünk nőni. Majd ez a szár, rovásírás S betű, ugye az a szár és a szer. Szerbe szökkenünk, azaz felvesszük az ég és föld közötti kapcsolatot. Ezek vagyunk mi magok. Az égi programnak a letöltői, lehozói ide a földre. És ugye ennek az eszköze a szer etet, és leginkább a szer elem, mi az isteni teremtő energia. Az isteni szikra. Nem csupán egy érzelemről beszélünk. És ez a szer elem, ez ugye az iker lélek, az iker láng szerelmek beteljesedésével tudja meghozni igazi gyümölcsét. Ami most bár be van támadva, de most egy nagyon-nagyon erős tanulási folyamatban vagyunk. Az önzetlen szeretetnek a megismerésével, és rengeteg tapasztalattal, és csak figyeljünk, mert ugye a figyelem, a fegyelem hozzá el, az értelem, a kegyelem, a szerelem, és az élelem sorát, ami ugye maga a győzelem. Úgyhogy magocskák, ebben vagyunk benne. Áldás minden lélekre, aki már tudatára ébredt, és ebben már tudatosan beleállt. Csodaszép napot kívánok nektek!